Köszönöm szépen! Az elkövetkező 15 percben az RPA-ról és a szoftverrobotokról fogunk beszélgetni. Valószínűleg sokan hallottátok már ezt a szlogánt, hogy ha van egy olyan folyamatod, amit nem szeretsz végezni, akkor automatizáld. Igen, sok igazság van ebben, sok ilyen folyamatot automatizálunk mi is, de azért azt szeretném megmutatni ebben a 15 percben, hogy sokkal több minden van a szoftver automatizálásban, mint ez. Az a cél, hogy mindenkinek legyen 1-2-3 olyan jó ötlete, gondolata, kihívása, amire azt gondolja, hogy a szoftver automatizálása a legjobb megoldás. Én Takács István vagyok, a BCA Hungary partnere, hozzám kapcsolódik a BCA-n belül az automatizálás. 6-8 éve kezdtünk el RPA-val foglalkozni, először még tesztautomatizáló eszközökkel, 3 éve, 2018-tól vagyunk a UiPath partnere, és büszkék vagyunk arra, hogy nagyjából 1 éve mi vagyunk Magyarországon egyedüliként a UiPath-nak a Gold partnere. De csapjunk is bele, hogy miért is. Egy nemzetközi kitekintéssel indítsunk. 2 ábrát hoztam, az elsőn az látszik, hogy változik az RPA piac, látszik, hogy nagyon dinamikus növekedésben van. Az elmúlt években így 17-től 22-ig bőven 2% növekedés van, azt gondolom, hogy emellett nem lehet elmenni teljesen szó nélkül. A másik oldalon pedig azt szerettem volna bemutatni, hogy azok a cégek, akik most RPA-znak, mikor vágtak bele. Ha azokat a cégeket nézzük, akinél most van RPA, azoknak majdnem fele, ilyen 40x%-a az elmúlt 2 évben kezdett bele, és nincsen több mint 15%, aki már több mint 5 éve RPA-zik, ebből az látszik, hogy ez egy nagyon fiatal, dinamikus piac, úgyhogy aki abban gondolkodik, hogy most vágna bele, akkor az nincs egyedül, és nincs lemaradva, mert hogy ebbe az irányba megyünk. A Gartnernek a becslései szerint nagyjából 5 év alatt ez a piac nagyságrendet nőhet, a mostaninak akár a 10-szerese is lehet, úgyhogy azt gondoljuk, hogy ez most egy egészen hot topic, amiről érdemes beszélgetni. Mi is ez a szoftverrobot? A szoftverrobotot úgy kell elképzelni, mint valahol félúton egy nagyon ügyes egyetemista, aki a back office-ban dolgozik, és egy valós legacy alkalmazás. Tudom, hogy a kettő nagyon távol áll egymástól, meg is magyarázom, hogy miért. A szoftverrobot úgy dolgozik, hogy értelmezi a képernyőn lévő adatokat, információkat, ennek a segítségével a tranzakciókat végez el, a billentyűzet és az egér segítségével. Mondok egy példát. A szoftverrobotnak van saját felhasználó neve, jelszava, mondjuk az SAP-hoz, a levelezőrendszerhez, belép a levelezőrendszerbe, megnyitja a leveleket, a csatolmányokat, értelmezi ezeket, és ezek az adatok segítségével létrehoz tranzakciókat az SAP-ban, webes alkalmazásban, legacy alkalmazásban, a végén leriportolja. Természetesen a robotok nem csak felületen keresztül tudnak dolgozni, nagyon jól tudnak adatbázis műveleteket végezni, technikai interfészt hívni, de tipikusan az a kérés szokott lenni felénk, hogy a felhasználó felületet használjuk ugyanazokat, mint a userek. Ennek a segítségével a szoftverrobot úgy tud több rendszeren átívelő folyamatot végigvinni, hogy a benne résztvevő legacy rendszereknek az adatait és funkcióit integrálja egymással, úgyhogy a legacy rendszerhez nem kell hozzányúlni, mert hogy minden a felületen keresztül zajlik. És hogy nézzük meg, hogy miért is jók ezek, válaszolva itt az elején feltett kérdésre. Hadd hozzak egy példát egy olyan robotról, amit mi követtünk el néhány évvel ezelőtt. Ez egy olyan robot, ami a D2 fizetéseknek a visszautalását végzi el egy nagyvállalatnál. Hogy jobban érthető legyen, van nekem egy autóm, kötöttem rá biztosítást, eladom az autót, ilyenkor a biztosítás gyakorlatilag megszűnik, egy csomó pénzem bemarad, ennek a visszaérkeztetését hivatott ez a folyamat szolgálni. Korábban ezt a folyamatot egyetemisták végezték, néhány egyetemista megkapott egy jó néhány A4-es papírt tele számokkal, húzták le fel a vonalzót, pötyögték be egy terminál gépbe ezeket az adatokat. Ez a tipikus zöld képernyős, karakteres képernyőt kell elképzelni, nem túl sok gondolkodást igényelt, és ráadásul a szegény kollégák még folyamatos csúszásban is voltak, mert hogy csúcsidőben ez a 1 hónapot meghaladó volt ez a várakozási sor, aminek a végére bepottyant egy ilyen új visszautalandó tétel. Na most ezt a folyamatot már egy robot végzi. Mi változott? Azok a fiúk és a lányok, akik ezt a feladatot végezték, jobban érzik magukat, motiváltabbak, mert hogy több hozzáadott értéket jelentő feladatot tudnak csinálni. Ráadásul minőségi javulás is volt, mert hogy ugyan ellenőrizték egymás munkáját, de az emberi tévedés az még mindig benne volt. Ahogy azt viccesen szoktuk mondani, a robot az soha nem szokott bejönni szerelmesen, fáradtan, másnaposan,
ő mindig nagy precizitással tudja végezni a dolgát, 7x24-ben napi 365 napon keresztül. És ugye ráadásul még gyorsabbak is a robotok. Nem csak azért, mert hogy gyorsabban tudnak adatot bevinni, természetesen a legacy alkalmazás háttérben lassú, akkor nem tudnak gyorsabbak lenni, de az adatbevitás sokkal gyorsabban megy, a döntések sokkal gyorsabban tudnak menni. Viszont 7x24-ben is tudnak dolgozni, őket nem zavarja, hogyha éjszaka van. Ezért ez a több mint egy hónapos várakozási sor gyakorlatilag egy hét alatt eltűnt. Mi történt? Boldogok voltak az ügyfelek, mert hogy megkapták időben a pénzüket, ami eddig benne állt a biztosítóban. Kevesebb volt a reklamáció, ennek örült a call center, mert hogy kevesebb ilyen jellegű hívás volt. Ráadásul meg a környezetnek is ott tettük, mert hogy, mint mondtam az elején, papíron kapták meg a kollégák ezeket a beviendő adatokat, a robot teljesen elektronikus környezetben dolgozik, több ezer ív kinyomtatását megspóroltuk. És hogy még plusz egy dolog is van, hogy egy ilyen robotizált folyamatnak a megvalósítása tipikusan néhány hét, néhány hónap alatt meg tud történni, tehát ezek éven belül történnek, megtérülnek jellemzően. És mi kell ahhoz, hogy éven belül térüljenek? Természetesen az, hogy jól válasszunk ki folyamatokat. Mi kell ahhoz, hogy jól válasszunk ki folyamatokat? Ugye a robot nem tud a szó klasszikus értelmében gondolkodni. Ezért talán az egyik legfontosabb, ez az első szabályalapú kell, hogy legyen a folyamat, döntési pontok mentén megy a robot, hogy mentén fel tudom írni a folyamatomat, akkor nyert ügyem van. Segít az, hogyha nincsen sok kivételág, ha bár az sem baj, hogyha több van. Mert hogy az is egy eldöntendő kérdés, hogy vajon minden kivételágat le akarok-e fedni. Nagyon sok olyan robotot csinálunk, ahol a kivételágaknak mondjuk csak egy harmadát fedjük le, mert a tranzakció 90+% ezen a három ágon megy le, vagy az egy harmadágon megy le. Így a költségeknek mondjuk a feléből egy ilyen 90% fölötti tranzakciószámot el tudunk érni robottal. Azt gondoljuk, hogy néha megáll így magában a robot, és nem is akarnak tovább menni, néha azt mondjuk, ez egy tök jó első lépés, és a következőben menjünk tovább. De mindenképpen itt ezzel lehet a legjobb bizniszkészt elérni. Fontos, hogy stabilak legyenek a folyamatok, fontos, hogy stabil legyen a legacy alkalmazás, de ugye jellemzően egy nagyvállalati környezetben ez nem szokott problémát jelenteni, és fontos az, hogy a bemeneti adatok azok könnyen értelmezhetőek legyenek. Ezek nem kell, hogy struktúrált adatbázis-szerűen legyenek meg, ezek lehetnek mondjuk a bejövő számlák is, amik akármilyen számlaképpen megjelenhetnek, lehetnek szkenneltek, de ezen is el tudom magyarázni a robotnak, hogy mivel mit kell tennie. Majd mindjárt fogok erre is mondani egy példát. Ugye ezek voltak azok a folyamatok, vagy azok a folyamat jellemzők, amik azt döntik el, hogy mennyi munkaórát kell beletennem egy robotba. Ezek nagyjából itt a zöldek. Az alján lévő barnák azok pedig azt mutatják, hogy milyen jósága lesz a végén a robotnak, üzletileg hogy térül. Ugye ezek az előbb említett példák, hatékonyságnövelés, minőségjavulás, gyorsaság és a társai. És mindig ezt a kettőt egybe kell vizsgálnom ahhoz, hogy meg tudjam nézni, hogy mik azok a folyamatok, amik a legjobban robotizálhatóak. Gyakran megkérdezik tőlünk, hogy van-e valamilyen ilyen tipikus recept, hogy mik azok az üzletágak, területek, iparágak, ahol ezek jobban lehet használni. Hát nagyjából ez ilyen több száz robottal a hátunk mögött és jó néhány iparágban dolgozva elkezdtünk csinálni egy heatmapet. Aztán annyira zöld lett minden egyes kockája, hogy levettük róla a színezést, és azt gondoltuk, hogy inkább mondanánk néhány jó példát, hát ezek jobban elindítják a gondolkodást. Hát a pénzügyi beszerzés van az első helyen nálunk, mert hogy a legtöbb robot onnan indul el. Azt gondolom, hogy a legtöbb nagyvállalattal elkezdtünk robotizálni, az onnan indult. A robotjaink fele nagyjából SAP-t hajt meg még más legacy alkalmazást ezekben a folyamatokban, a másik fele meg néhány tucat egyéb alkalmazás, de mindenképpen azt gondoljuk, hogy ez egy vezető terület. Példának hadd hozzam a legelső robotot, amit gyártottunk. Ez az egyik biztosítónál született, banknál született, és azt hivatott csinálni, hogy a bejövő számláknak a kiegyenlítése előtt egy utolsó ellenőrzést végez ez a robot. Tehát megnézi azt, hogy a számlaképpen lévő adatok és az utalásnak az adatai stimmelnek-e. Ez a számlaszám, összeg, jó helyre utalom-e, jókor utalom-e és társai. Hogyha minden jó, akkor a robot automatikusan elengedi az utalást és megy az útjára. Nagyjából naponta több száz tételt, ilyen csúcsba közel 1000 tételt néz meg napi szinten a robot. Néhány tíz az, amit kézzel megnéznek a kollégák, mert ilyenkor eltérés van egy bizonyos összegnél nagyobb, amire az volt a banknak a döntés, hogy szeretné kézzel megnézni. Nagyon sok adóbevallást, belső elszámolást, iszonyatos mennyiségű riportot támogatunk robotizációval. A következő lenne az értékesítés terület, onnan 2 példát hoztam a mai napra. Az egyik nagyon jó példa, amikor
vannak termékek, szolgáltatások lazán csatoltan, amit egy akcióban valaki szeretne árulni, sokkal költséghatékonyabb és gyorsabb egy ilyen értékesítést megoldani robotokkal, hogy minden árut, szolgáltatást, aktiválást, díjtételt zártan felálljon a robot, mint hogyha ezt rábízzuk az ügyfélszolgáltatásokra, mert hát ha akkor véletlenül valami kimarad. Ez egy bevett gyakorlat, nagyon jól működik. A másik példánk szintén ide tartozik, azt gondolom, hogy ez a legextrémebb robot, amit gyártottunk, ez a konkurencia árait figyeli. Ez nem Magyarországon működik. Képzeljétek el egy térképes keresőt, rajta van az egész ország térképe, rá kell menni egy shopra, és ha rámegyek a shopra, akkor egy buborék ablakban kiírja, hogy ott egy bizonyos termékkör mennyibe kerül. Több száz ilyen shop van ebben az országban, nagyvárosonként több is. Gyakorlatilag a robot minden reggel végigmegy az egész térképen egy óra alatt, összeszedi ezeket az adatokat, csinál belőle egy adatbázist, és ezzel naprakész információi vannak ennek a cégnek, és gyakorlatilag folyamatosan újra tud árazni. HR területen, IT területen egy picit kisebb a potenciál, amit látunk, de még itt is vannak nagyon jó példáink. A HR-be a beléptetést automatizáltuk, IT területen az operátorok munkáját könnyítjük meg robotokkal, de hogyha IT, akkor meg kell említeni azt, hogy nagyon sok átmeneti interfészt készítünk robotokkal. Tehát hiszünk abban, hogy a robot nem mindenre is jó. Hogyha kell egy nagyon masszív interfész, azt a klasszikus IT eszközökkel kell megvalósítani. Viszont, hogyha ezek az IT eszközök kicsit késnek, mert hogy nem tudják megvalósítani mondjuk csak 3 év múlva, kicsit sokba kerül, akkor egy RPA megoldással nagyon jó átmeneti megoldást lehet csinálni, akár arra 3 évre is, és jellemzően megáll a business case. Nagyon sok ügyfélnél csináltunk ilyen robotokat. És hogyha már elkezdtünk beszélgetni egy kicsit a robotokról és bevezetésről, akkor mindenképpen beszélgessünk arról, hogy mit is kell tenni ahhoz, hogyha valaki RPA bevezetésben gondolkodik. Itt a legizgalmasabb, azt gondolom, hogy itt a proof of concept, vagyis a koncepció validálása az első lépés. Tipikusan néhány hét energiabefektetéssel, effort befektetéssel ezt meg lehet csinálni, tehát mondjuk egy ilyen 1 hónap, másfél hónapos átfutási idővel. Ahogy ez szokott történni, elmegyünk az ügyféllel, beszélgetünk sokat, kiválasztunk 2-3 olyan folyamat, részletet, amit az ügyféllel közösen automatizálunk, innen megismerik közösen ő is és mi is, hogy a folyamatai, a rendszerei mennyire jól automatizálhatóak, az ügyfelünk elkezdi érezni azt, hogy mit jelent az automatizálás mind technikai, mind üzleti szemüvegen keresztül, megérti azt, hogy az ő kollégái vajon meg tudnák-e csinálni, vagy inkább egy partner szeretnének ide keresni, és velük együtt gyakorlattal kialakul egy erős, azt mondanám, hogy egy érzésnél több, egy biztonság, hogy el tudják dönteni, hogy igen, akarom, vagy nem akarom. Szerencsére, ahol csináltunk ilyen proof of concept, tehát ott a döntés jellemzően az volt, hogy go, menjünk tovább, egy zöld lámpát kaptunk, és akkor lehet tovább menni. Amit érdemes itt csinálni, akkor azokat a robotokat, amiket megcsináltunk a proof of concept-de végigvinni, élesíteni, kialakítani a szervezetet, megcsinálni azokat az üzleti kereteket, technikai kereteket, amik kellenek ahhoz, hogy jól lehessen és hatékonyan robotizálni, és aztán utána tipikusan azon a területen szoktuk az első robotokat felépíteni, ahol megcsináltuk a proof of conceptet, és onnan lépegetünk tovább. És akkor a végére be tudjuk vezetni az egész vállalat egészére. És nagyjából ezt a folyamatot mutatja ez az ábra. Amint látjátok, egy ilyen jó fél év alatt el lehet jutni onnantól, hogy felmerült az ötlet, hogy szeretnénk robotizálni, elkezdődik a beszélgetés, innen pedig már gyakorlatilag üzemszerűen készülnek a robotok, és tudnak élesbe állni. És hogy mit is hoz a jövő, ez már az utolsó szlájd, amikor elkezdtünk erről beszélgetni, hogy mi mit látunk, igazából 2 olyan terület van üzleti szemüvegen keresztül is nézve a világot, ami kicsit most izgalmasabb számunkra. Az egyik talán a dokumentum feldolgozás. Azt gondolom, hogy a jövő most már kezd itt lenni, mert hogy mesterséges intelligenciát, gépi tanulást már most is használunk a robotjainknál, de ennek a további fejlődését várjuk. És még egy terület van, ami nagyon izgalmas, olyan megoldások születnek egyre jobbak, amikkel azt tudjuk feltérképezni, hogy melyek azok a folyamatok egy nagyvállalatnál, amik gyakorlatilag kiáltanak azért, hogy automatizáljuk őket, mert hogy ezzel lehet nagy hatékonyságot elérni. Úgyhogy ez lett volna az utolsó szó. Megköszönöm mindenkinek a figyelmét. Hogyha bárkinek kérdése merült volna fel az RPA-val, a szoftverrobotokkal kapcsolatosan, akkor örömmel, de azt hiszem, hogy ezt most már csak kint, mert pont most járt le a 15 percen. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen!